Sziasztok! Zsuzsi vagyok, Makrazsú, és ebben a videóban megmutatom, hogy hogyan tudjátok elkészíteni ezeket a szépséges, 100-szor szép makramé kulcstartókat vagy táskadíszeket. Mire is lesz hozzá szükségünk? Szükségetek lesz egy karaminára, én mutatom, illetve szükségünk lesz egy kb. 50 cm hosszú 3 mm-es zsinórfonalra, egy 35 cm hosszú 5 mm-es zsinórfonalra, és egy 75 cm hosszú 5 mm-es zsinórfonalra. Ez a 3 mm zsinórfonal lesz az, amivel majd itt a végén meg fogjuk kötni a munkánkat, illetve ollóra is szükségetek lesz, és még egy maszkoló szallagra. Akkor kezdjünk is neki. Először is hajtsuk félbe a 3 mm-es zsinórfonalat, majd pedig fogjuk meg a karabinert, alulról hurkoljuk át, és ezen a kis hurkon húzzuk át ezt a részt úgy, hogy ezek egyforma hosszúak legyenek, majd ha ezzel megvagyunk, akkor pedig le fogjuk rögzíteni ide magunknak az asztalra, vagy amin dolgoztok. Most ezzel a 3 millissel csináljunk egy ilyen hurkot, így jobbra-balra átrakjuk, majd megfogjuk a 75 cm hosszú fonalat, ezt is nézzétek, félbehajtottam, és így alulról áthurkolod, és itt ezen a hurkon át fogod megint csak húzni ezt a részt, és utána ezzel el tudod kezdeni így behúzni. Az lenne a lényeg, hogy itt ide jussunk, ide felhúzzuk szépen. El lehet igazgatni, így. Majd ezt még tudjuk húzni. Ezek lesznek itt a segédszálaink, ezekkel fogunk dolgozni. Nézzük az elsőt. Ez úgy fog kinézni, hogy felülről csinálsz egy U betűt úgy, hogy felül legyen ez a fonal, és itt a lila szál alatt, úgy, hogy így kijöjjön az U-n, áthurkolon. Most pedig alulról fogjuk bedugni a fonalat, tehát alá fogjuk rakni a lilának, és így áthurkolon. Ez itt az első rész, ezt megcsináljuk a másik oldalra is. Ugye először azt mondtuk, hogy felülről rakjuk a lilára a fonalat, majd itt áthúzzuk alatta, aztán pedig alulról fogjuk rakni a fonalat, tehát így alárakjuk, és áthúzzuk. Jó. Akkor most a segédszálakat félrerakjuk, és megfogjuk ezt a 2 fehéret, és most ebből is csinálunk egy ilyen kis hurkont, és most a középső részt, ezt a kis 35 cm hosszút fogjuk félbehajtani, és ugyanígy alulról áthurkolod. Csinálom is. Majd ezzel a fehérkével tudod ide beigazgatni. Látjátok, hogy készül, így. Én szuper. Akkor most ugye visszajönnek itt a lilák, meg a fehérek. Megint kezdjük ezt az U betűs hurkolást. Először a lila felett csinálunk egy U betűt, áthúzzunk, majd a lila alatt csinálunk egy U betűt, és áthúzzunk. Ugyanezt a másik oldalra is megcsináljuk. Ugye a vezető vezérszál az mindig alatta van a főfonal fele, szóval alatt van, igen. Először ugye felülre rakjuk, és áthúzzunk. Majd pedig valamit itt nem jól csináltam, akkor újra tervezés. Na, így. Szóval először felülről húzzuk át, majd pedig alulra csináljuk az U betűt, és itt átdugom. Ugye? Így. Szuper. Akkor jön az utolsó lépés. Ezeket a lilákat amúgy így meg tudjátok húzni, és akkor itt szép lesz. Jó. Most pedig azt fogjuk csinálni, hogy itt ezekből a lila színből, megint a 3 millesből csinálunk egy hurkot, és át fogjuk úgy húzni a fehér szálakat, hogy itt rárakod a 2-re, és itt alatta áthúzod. Az a lényeg, megint nem jól csináltam, hogy mind a 2 fonal alatt, tehát a fonanon átvezessük. Tehát, hogy ide becuppanjon. Egy. És akkor itt is, akkor az a lényeg, hogy
a fehér szár fölött legyen mind a 2 szál, és így fogjuk itt így átdugni. Szerintem ez most igen, jó lesz. És akkor itt a lilával tudod már, nézzétek, így húzni, kicsit meg tudjuk igazgatni, és most azt fogjuk csinálni, hogy ezt a lilát a 4 szál alá rakjuk, így átkeresztezzük, és akkor itt most már tudod húzni, lehet, hogy mindjárt le is veszem, mert úgy nekem könnyebb lesz, de ha megnézitek, itt most már ezt így szépen össze lehet igazgatni, meg lehet húzogatni, és akkor ide kötünk egy csomót, ez a csomó nem fog kibomlani, ne aggódjatok. Ha valaki fél, hogy kibomlan, akkor egy textilra vesztagolat meg lehet ragaszgatni, de a csomóra lehet rakni, de nem fog kibomlani. És akkor most már nincs más dolgunk, mint hogy kössünk ide egy masnit. Ez egy szimpla masni, csak túl kicsire csináltam. Így. Ezt le lehet húzni akkor a méretűre, amekkorára ti szeretnétek. És akkor le is lehet vágni a kész munkát. Itt mindenki eldönti, hogy ő mekkorára szeretné levágni. Én most már ezt innen le is szedem. Így. És akkor én ezt itt mondjuk levágom így. És ha megnézitek, el is készültünk ezzel a szépséges kis dísszel. Itt van mellette a másik 3. Írjátok meg, hogy ti milyen színben készítettétek. Köszönöm szépen, sziasztok!